Ébren vagyok, mármint, hogy nem is aludtam. Nem tudom, mi van velem mostanában. Annyira keveset alszom. Emi, jól érzed magad? Látszik, hogy nem alszol sokat. Ráadásul töridoga lesz, úgyhogy nem ártana készülnöd. Tanulnom az tényleg kéne, mert tanulni is nagyon keveset tanultam. Ráadásul, hogy töridoga lesz. Remélem jót fogok írni. Nem szeretnék rossz jegyet. Hát én se szeretnék rossz jegyet, bár én szerencsére tanultam. Valamit kéne kezdeni ezekkel a lányokkal. Vajon most mit tervelhetnek? Nem tudom. De szerintem nem furák. Jaj, Kitty, ők mindig furák, mindig tervelnek valamit. Mondjuk igaz, de azért most mit csináltak? Biztos, hogy valamit titkolnak? Igen, biztos valamit titkolnak előlünk. És ezt miért muszáj nekünk megtudnunk? Jaj, Kitty, azért kell nekünk megtudnunk, hogy bosszút álljunk. Mindig csinálnak velünk valamit, és mindig mi kapunk ki. Most nekünk kell visszaadnunk. Tényleg mi kapunk ki, nem mindig ők? Sajnos nem, Kitty, és szerintem ne értetlenkedj, mert ebből már Szellőnek és nekem is elegem van. Egyetértek, Kitty. Menjünk. Töridoga. Szuper. Gyorsan, menjünk. Jó reggel, gyerekek! Remélem senki se felejtette el, hogy ma töridogát írunk. Jaj, nem, de miért? Nem készültem. Ne javajogjatok! Inkább örüljetek, hogy azért könnyű töridogát választottam nektek. Már is kiosztam a dolgozatokat. Meg tudod csinálni? Hallottam, hogy nem gyakoroltál. Nem a te dolgod, jó? Foglalkozz a saját dolgoddal. Felőlem okés. Ne foglalkozz velük. Jót fogsz írni. Tudom jól. Köszi, én is tudom. Már csak pár percet adok a dolgozatra, siessetek! Remélem jó lesz a dolgozat. Kész vagyok a dolgozattal, tanárnő. Remélem jó lesz. Hát én is. Remélem jó lesz a dolgozatom. Kész vagyok. Kész van, tanárnő. Remélem jó lett a dolgozatod. Biztos, hogy megírtad? Igen, tanárnő. Elmehetsz. Remélem jó lesz. Ügyes vagy, biztos, hogy jó lesz. Kicsöngettek, gyerekek, ma nincs házi, mindenki megírta a dolgozatot? Menjünk. Jó. A királynő hívat, mennünk kell. Jó ötlet. Haza kell mennem, sziasztok! Nekem is sziasztok. Halló! Én is megyek. Ja, én is. Haza kell mennem, sziasztok! Na, én is. Nekem is mennem kell. Akkor indulunk? Rendben. Menjünk. Itt vagyunk, de hol a királynő? Nem tudom, meg kéne keresnünk. Menjünk! Hová tűnhetett? Hol a királynő? Királynő! Hol a királynő? Királynőm! A királynőt keresitek? Ő nincs itt. A sötétség ura, az nem lehet! Te már évezredekkel előtt meghaltál. Az az utódom volt, és én nem követek el olyan hibát, mint az utódom. Most szereztem egy társat, akivel biztos, hogy legyőzünk benneteket. Mégpedig ki az? A rémek ura. Ajjaj!